Mi pedig más témával megyünk tovább. 10 dolgozóból 7-et szabálytalanul foglalkoztatnak a vagyonvédelemben. A NAV adatai szerint a cégek törvényes működését segítené, a szakma kifehérítését is előmozdíthatná a kötelező kamarai tagság. 2012-ben szűnt meg a kötelező kamarai tagság, a tagdíjbefizetések csökkentek, tehát a kamara egyre kevésbé tudja ellátni a rá nehezedő szakmai feladatokat. Emellett, ha a tagság kötelező lenne, a cégek és a vagyonőrök működése átláthatóbb lenne. Nem tudjuk pontosan, hogy 6 vagy 8 ezer cég tevékenykedik a biztonságiparágba. Nem tudjuk pontosan, hogy mennyi vagyonőr az, aki másokat személyes szabadságába korlátozhat. A biztonsági őrök panaszait nehezen tudjuk kezelni, amikor hozzánk fordulnak, hogy a munkáltatói vagy kifizették őket, vagy nem, vagy befizették a járalékot, vagy nem. És az állampolgárok pedig a vagyonőri intézkedések miatt fordulnak panasszal néha a kamarához, hisz a panasz vizsgáló szervezet az a kamara. Szóval van nagyon sok olyan dolog, ami miatt szükséges volna, hogy egy áttekinthető, tiszta piaci viszonyok keletkezzenek. A kamarai tagság hozzájárulhatna ahhoz is, hogy a biztonsági, őrző, védő szakmákban dolgozók frissülő tudáshoz is hozzájuthassanak. 144 ezer vagyonigazolvány van kiadva az elmúlt 5 évben, és ebből körülbelül 76 ezer ember az, aki a kötelező továbbképzésen részt vett. Tehát nagyjából egy 60-70 ezer emberről nem tudjuk, hogy hová tűnt az elmúlt 1-2 évben. Vélelmezhetően a fekete iparágat, fekete foglalkoztatást erősítik, és ha megnézzük, hogy a biztonságőrnek joga van hozzá, hogy másokat személyes szabadságába korlátozzon, hogy adott neki a jogalkotó lehetőséget, viszont hozzáteszi, hogy úgy, hogy a szakszerűen, jogszerűen tegye, és csak indokolt esetben. Tehát, hogy ne legyenek olyan típusú érdeksérelmek, amelybe az állampolgárok alapvető jogai sérülnek, ezért szükséges egy rendszeres képzés. Na most ezt, ha megnézzük, hogy hogyan fejlődik az iparág, hogyan fejlődik a világ, akkor láthatjuk azt, hogy a légibiztonságtól a szállítmányozáson át a bevásárlóközpontokig, az áruházakig, a nagy termelő egységekig egészen új kihívásokkal kell szembesülni a vagyonőröknek, és ez nekik föl kell készülni, hogy értékesek legyenek a munkaerőpiacon, és mi szeretnénk ezt az anyagot rendelkezésükre bocsátani, hogy ne az legyen, hogy bekerül egy munkahely, és nem tudja megtartani a munkahelyet, mert nem kellene fölkészült hozzá. Vendégem a stúdióban dr. Vasas Szilárd, a Pinkerton cégcsoport tulajdonos ügyvezetője. Jó estét kívánok, üdvözlöm. Üdvözlöm. Ugye 2012. januárjáig működött vagyonvédelmi kamara, vagy ennek a szakmának volt külön kamarája, megszűnt egy uniós jogharmonizációs probléma miatt. Ön szerint szükség lenne a kötelező kamarai tagságra? Most ez a kérdés merült föl. Hát kezdjük egy kicsit az elejéről a történetet, tehát talán úgy érdekesebb lesz. A magánbiztonság, mint piacon megvásárolható szolgáltatás gyakorlatilag a rendszerváltás után jelent meg. Addig üzemrendészek voltak, akkor megjelent a magánnyomozás, a személyis vagyonvédelem, távfelügyelet, gyakorlatilag ezek a dolgok, fegyveres biztonsági őrség, és akkor ez egy kötelező kamarai tagsággal járt. Éveken keresztül működött a kötelező kamarai tagság. Hát változó eredménye, voltak jó és rosszabb időszakai. Ez azt gondolom, hogy majdnem minden kamaráról elmondható, hogy nem túl könnyű a kamarákat megfelelő szinten működtetni. Voltak problémák a végrehajtói kamaránál például, amiket lehetett hallani, de másoknál is. Az is fontos, hogy a kamara milyen szolgáltatást nyújt. Milyen szolgáltatást tudna, hasznosítható szolgáltatást nyújtani a kamara az önök számára, ön szerint? Hát, nagyon fontos lenne, hogyha a kamara sokkal több szolgáltatást tudna nyújtani a személyis vagyonvédelemben dolgozó személyis vagyonőrök számára, tehát ez nem csak az ígéretek szintjén hangzan el, hanem konkrét formában is, mert tulajdonképpen van egy erős ellenállás a tagság részéről, tulajdonképpen amikor megszűnt a kötelező tagság, akkor nagyon sokan kiléptek. Hát saját magamról is tudom, hogy én is évekig tulajdonképpen vezető pozíciót töltöttem be a kamarában, itt a Szabolcs megyében, és az utóbbi időben nem vettem részt a kamara munkájában. Most létrejött egy jogszabályalkotó bizottság, amelyik újra készít elő a kötelező kamarai tagságot. Lehet ezt nagyon jól is megcsinálni, és arra kellene törekedni, hogy ez találkozzon a tagságnak az igényeivel, érdekeivel, kapjanak érte valamit. Tehát ha
lesz egy kötelező kamarai tagság, akkor például ne kelljen 5 évente a rendőrségen megújítatni a személy és vagyonőr igazolványukat, mert ez pénzbe kerül, idővel jár, stb. De tehát, egyéb, hogy ez anyagilag is érinteni. Egy picit gyorsítom az idő hiányában, mert még vannak kérdéseim, semmi gond, semmi probléma. Ugye felmerült itt a fekete foglalkoztatás, hogy ebben a szektorban szemmel látható méreteket ölt, és egyre nagyobb méreteket ölt a NAV adatai szerint, és ez miből adódhat? Milyen formában alkalmazzák, vagy foglalkoztatják a vagyonőröket? Gyakorlatilag ez egy érdekes helyzet, két lehetőség van, vagy alkalmazottként foglalkoztatunk személy és vagyonőrt, vagy külön a személy és vagyonvédelmi szakma számára lehetővé teszi a jogszabály, hogy egyéni vállalkozóként dolgozzanak biztonságőrök. És akkor létezik az a harmadik lehetőség, amikor tulajdonképpen úgy tesznek, mintha alkalmazottak lennének, de valójában munkaerő közvetítő cégek, alvállalkozó cégek, tehát akik direkt erre alakultak, nem fizetnek járulékot, és tulajdonképpen feketén foglalkoztatják a biztonságőröket, ami a szakmának is káros, és különösen a biztonságőrök számára akkor is káros. Látnak a piacon, ez egy létező dolog, de az a probléma, hogy a kamara sem tudott ezzel túl sokat kezdeni az előző időszakban, tehát több jogosítványa kellene, hogy ha lesz egy új kamarai törvény, több jogosítványt kell adni a kamarának, hogy tényleg kiszűri ezeket a feketén működő cégeket. Majd tehessenek valamit ezek ellen. Egyébként a munkatörvénykönyvét sem tudják olyan mértékben, vagy olyan formában önök betartani, vagy betartatni, ami egyébként más szektorban megvalósítható. Gondolok én arra, hogy azért a biztonsági őröknek a munkaidő, pihenőidő, túlmunka nagyon sokrétű az önök munkája. Másképp dolgozik mondjuk egy bankban egy biztonsági őr, mint aki a távfelügyeletet nézi, helyen, így van, 24 órában. Hogy tudják ezeket összehangolni, mégis a jogszabályoknak megfeleltetni? Talán ezért hozták létre ezt a lehetőséget, hogy egyéni vállalkozóként is foglalkoztathatók. Tulajdonképpen azért nehéz az alkalmazotti léthez ezt tökéletesen hasonlítani, mert más egy gyárban dolgozni mondjuk 8 órát egy szalag mellett, és megint más annak a biztonsági őrnek a munkája, aki mondjuk a mi távfelügyeleti ügyeletünkön ül, nézheti a televíziót, és a riasztáson akkor beül az autóba, és kimegy a kollégával együtt, megnézi, hogy milyen történt-e bűncselekmény egyáltalán. Kötelező rezsióradíj a versenyszférában nincs, önöknél nincs. Hát tulajdonképpen a kamarának itt volt egy kezdeményezése, próbálta ezt meghirdetni. Úgy sikerült ez a dolog, hogy sikeresen félreértették. Tehát azt hitték, hogy ez tényleg kötelező, és ennyit fognak ezt követően fizetni a cégeknek. Valójában a biztonsági szolgáltatás piaci alapon működik, tehát nem lehet előírni mondjuk bármely cég számára, hogy mondjuk óránként 1920 forintot fizessen egy vagyonvédelmi cégnek, még a felét sem fizetik, tehát így ez a rezsió óradíj tulajdonképpen ez csak egy elképzelés, olyan, mintha azt mondanánk, hogy norvég béreket kell fizetni itt is mondjuk az itt dolgozóknak. Egyébként a szakmából van elvándorlás, mert itt az elején volt szó arról, hogy a szakmából egy, nem tudom, 60 ezernyi fő hiányzik. Van elvándorlás is, nem tökéletes az a hiányzásra vonatkozó adat, mert tulajdonképpen azokat fedi, akik nem tettek eleget egy ilyen kötelező vizsgáztatásnak, mert ez is pénzzel járt, és akinek olyanok voltak az anyagi körülményei, nem biztos, hogy vizsgáztak, hanem próbálnak anélkül dolgozni. Van elvándorlás, mert nem könnyű a személy és vagyonvédelmi munka, tehát nagyon erős monotónia, tűrés kell, aki ezen a területen dolgozik, és hát tulajdonképpen egy idő után esetleg bele lehet ebbe fáradni, meg hát elég erős az elszívó hatása a külföldi országoknak, a minimál béremelés is járt egy furcsa dologgal, mert az egyéni vállalkozó biztonsági őröknek ezáltal többet kell befizetni, vagy egy érdekességet hadd mondjak még, hogy az egyéni vállalkozó biztonságőrök a kereskedelmi és iparkamarának is tagjai kell, hogy legyenek. Tehát jó lenne ezt is az új kamarai törvényben úgy szabályozni, hogy ne legyenek átfedések, ne legyen két helyen kötelező a tagság. No, hát úgy látom, hogy hatékonyabbá lehetne tenni még ezt a magán biztonsági szférát és ezt a biztonsági ipari területet, és hát erre vonatkozóan lesznek is javaslataik, vagy akár együttműködése a cégeknek a kamarával. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk. Én is köszönöm.